Március 15-én minden megemlékező nemzeti színű kokárdát visel, ugyanis ezen a napon a magyar szabadságharc kezdetét ünnepeljük. Településünk is méltóképpen emlékezett meg a hősökről március 15-én a Vas Albert Kultúrházban, a Békés Csaba Jókai Színház színművészei és a Hunyadi János Általános Iskola diákjainak műsorával. A megemlékezés a himnusz eléneklésével vette kezdetét, majd Búcsú László, a Hajdú-Bihar megyei közgyűlés alelnöke mondta el ünnepi beszédét. A mi forradalmunk Pesten március 15-én nem vérontás volt, hanem egy szép ünnep, a szabadság ünnepe. Ezrek meg ezrek csoportoztak össze Isten ege alá, ezrek meg ezrek emelték égre kezeiket. És egy szívvel, szájjal mondták Petőfi Sándor után az eskü szavait. Így írt Arany János 1848. március 15-éről. Tisztelt ünneplők, tisztelt mikebércsi polgárok! Nemzet és szabadság, érzelem és történelem. Talán ebben a négy szóban foglalható össze, mit jelent március 15-e számunkra a múltban, a jelenben, és mit kell jelentsen a jövőben is. A múltban őseink, felmenőink teljesítették e négy fogalom tartalmát és követelményét. Ettől lett a magyarság számára szert a világon örök ünnep március 15-e. A mai történelmet formálók felelőssége az, hogy a jövő generáció számára hiteles és igaz világot, illetve történelmet teremtsen. Sokan a forradalom és szabadságharc alapjain értelmezik ezt a mai ünnepet. Igen, ez így van jól. De ahhoz, hogy a forradalom és a szabadságharc legyen, kell egy nemzet, amely szilárd talpazaton áll, kell egy világos eszme, amely igaz tartalmában értelmezi a szabadságot. Kell érzelem, mely megtestesíti cselekvésében a nemzetet és a szabadságot. És kell történelem, ami megteremti mindezeknek a lehetőségét a múltban, a jelenben és a jövő számára. Az 1848-as forradalmat is megelőzte egy nagy történelmi korszak, szellemi áronalat, a reformkor. Majd követte a bukás és a kiegyezés. Ma már ezeket a folyamatokat, eseményeket a történelem értékeli. De a nemzet, a szabadság, az érzelem mind itt vannak napjainkban is, és ebben van a mi felelősségünk. Tanulni és tanítani. Tanulni az ősöktől, hogy hogyan kell nemzetben élni. Hogyan kell harcolni a nemzetért. Mind a gondolkodó embernek, mind a politikusnak, mind a katonának, és ha szükséges, egyszerre mindenkinek katonának kell lenni. Tanítani a fiatalokat, hogy a szabadság az egyben a nemzet is. Nem pedig a korlátok és határok nélküli világ, ahol a szabadság vakon megél tudatában önmaga, és mások szolgájává válik az ember. Nekünk a nemzetünket és a hazánkat kell szolgálni, hiszen ez az anyaföldünk. És ne legyünk tévhitben, hogy a hazánk nem szolgál minket. Itt van az érzelmnek nagy jelentősége, hogy mi mit érzünk a mi hazánk és nemzetünk iránt. Mert ha szeretjük a hazánkat, akkor tudjuk azt is, mit jelent a szabadság. A történelem későbbi korszakai bebizonyították, hogy a szabadságot korlátozó hatalmak láthatóan nem, vagy nem igazán hazában gondolkodnak, hanem valami más eszme nélküli globalizációban, ami valójában nem szabad, hanem korlátoz és szolgává tesz. Felelősek vagyunk napjainkért. Felelősek vagyunk 1848. március 15-e forradalmáért, hazánkért, nemzetünkért és közösségeinkért, melyben megéljük a múltat, alkotjuk a jelent és tanítjuk a jövő nemzetékét. Nemzet, szabadság, érzelem és történelem.
Ez a jó üzenete március 14-e forradalmának mindannyiunk számára, akik magyarként élnek szerte a világban és a hazában. Mert élhetünk akár a világban, akár a hazában, a nemzet igaz fia kell, hogy legyünk, ezt tanítja március 15-e ünnepe. Így igaz hazafiként kell a nemzetünket, nemzetünknek a szolgálat, abban a harcban, majd ma is tekinthető bizonyos értelemben forradalomnak, mert mindannyian tudjuk, hogy ma is meg kell védjük határainkat, küzdenünk kell a szabadságunkért, hazánk önállóságáért. Európa most más világot él, mint 1848-ban, de ha a dolgok mélyre nézünk, majd hogy nem ugyanazt látjuk. Akkor a jobbágy felszabadítás volt vívmány a szolgaság alól. Most a devizadósokat kellett megszabadítani a szolgaságtól, mert ez is egyfajta szolgaság. Most is küzdenünk kell az önállóságunkért. Azért, hogy mi írhassuk hazánkba a saját történelmet. Mi szeretjük és tiszteljük Európát, hiszen ezer éve már hogy egy földrész alkotó nemzete vagyunk. Igaz, március 15-e forradalomban nagy lépés volt a nemzeti öntudat ébredése felé, de addig is, és azután is a magyarság nemzettudatban élt. Nagy emberek nagy tettei, és az igaz magyar nép nemzettudata tartotta meg ezt a népek kultúrájában, identitásában, itt, Európa közepén. Sokan azt mondják, hogy a történelem ismét jön magát. Biztosan van igazság ebben a gondolatban, és nekünk vissza is kell tekinteni a múltunkra, hogy a ma küzdelmeiben győztesek legyünk abban a harcban, amit ma kell vívnunk nemzetünk megmaradásáért. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Alelnök úrnak a ünnepi megemlékezését. Most pedig kérem, fogadják szeretettel ünnepi műsorunkat. Közreműködnek a Békés Csabai Jókai Színház színművészei, a Mikepércsi Veselényi Orsolya és kollégái, Liszi Melinda, valamint Nagy Robert. Összeállításukat a Mikepércsi Hugyani János Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola 6. osztályos tanulóinak műsora követi. Felkészítő pedagógus Kovács Judit. A dekorációt Kovács Szilvia Brigitta, a Hunyadi János Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola pedagógusa készítette. Gyávák, rongy élete, mi
mint a haza becsülete. Fényesebb a láncnál a kart, jobban ékesíti a kart, és mint mégis láncot hordtunk ide veled, régi kartunk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, mi most lemossuk a gyalázatot. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Esküszünk. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk az elsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját. Mi riasztók föl zajunkkal nagy álmából a hazát. A földet, mely koporsó volt, s benne egy nemzet a halott, megillettük, s 14 millió szív földobogott. Egy szóvás, egy érzelemmé olvat össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Ó, ez ritka szép látvány volt. S majd, ha vénül a világ, elmondják az unokáknak ezt a kort a nagyapák. És mi becsben, hírben álltunk, míg tartott a küzdelem. De becsünknek, de hírünknek vége lett nagy hirtelen. Kik nem voltak a csatán, a diadalhoz jöttenek. S elszedék a koszorúkat, mert a szóhoz értenek. E sereg, mely míg a harc folyt, el volt bújva vagy aludt, így zúgott a diadalnál, mi viseltünk háborút. Legyen tehát tiétek a dicsőség és a bér. Isten néki nem küzdünk mi sem dicsőség, sem díjért. Abban lelünk mi nyugalmat, megnyugosztunk mi azon. Bárki és a dicsőség, a hazáé a haszon. Ki az ászlót az utcára? Aki legény, mind alája. Elég volt a tömlöc börtön jobbágynak az úri földön. Deres robot idejének vessünk mindörökre véget. Hely, legények, lóra, lóra! Így szól Kossuth toborzója. Verjed kovács a patkókat. Táncolnak az almás lovak. Egyenesíts ki a kaszát. Holnap nem a sarjúba vág. Ki a falu asszony népét? Hadd készítsék el a tépést, kenyeret és szalonnát a rojtos vászon tarisznyába. Táncra, lányok! Körbe, körbe! Csizmák sarka, hadd söpörje a szolgaság nehéz porát! Pöndüljönek a citorák! Remegj, pusztulj, vasas német! Nyomorgattad ezt a népet, most a magyar huszár ront rád. Nem kötéllel, s csellel fogták! Kossuth Lajos hívta őket, mint a fűszár. Bőrből nőttek,
tűzes a ló, kapál, rugdal, csupa fény a kocsma udvar, robognak már dalbakodva, hánkolódik a sarokja, megy a harcba az elszánt vég, a hazáért, szabadságért. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztveget földet, szilaj hullámokat vet, régi tőereje. Látjátok ezt a táncot, halljátok e zenét, akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan múlhat a nép. A hajók süllyednek a pokorra, az árvót és vitorla megtörletétlen, megtörletétlen, ó, dombolt ki te özönvíz, dombolt ki magadat, mutasd mélységes medret, dobáld a fellegekre fűszült ajtékodat, jegyezd bele az ége, örök tanulságul, ha már felül a gája, s alul a víznek árja, azért a víz az Úr, a víz az Úr, a víz az Úr. Virág borít ma csöndes sír helyett, körötte áll nagy gyászoló sereg. Élő virágok tarka kelyhelyén mennyi tündöklő drága gyöngy ragyog. Ne szívd magadhoz őket, napsugár, egy nemzet hulló könnyei azok. A gondolat, mely messze elbolyong, az érzés mind mi szívünkben zsibong, megtér. Megáll-e néma sír körül. E néma sír sok álmot visszahoz, mert benne a mi vérző hű szívünk, Kossuth Lajos nagy szíve porlatoz. Kossuth Lajos, mennyit jelent a név? Szeretetet, bízó honfireményt, szabadságot, mely világot megvált, bosszút, melynek órája ütni fog. Kijelentés, ezerszer szent név, egy nép szívében élő nagy titok. Mely ég küldött te szent apostolunk, midőn meghalni készült szép honunk? Elállott már a nemzet szívverése, az égtől várt csak megváltó csodát. S te megjelentél, testélet vágyunk, kivívtad a nép igazát, jogát. Te izentél, így mondta azt a dal, és követett reménnyel a magyar. Te fényesebbé tetted hírnevét, mint a küzdelmes zordon századok. Te szabadságot adtál hazádnak, és az néked csak egy sírt adhatott. Nem. Néked adta reményét, hitét, te érted égő szerető szívét. Téged minden magyar szívébe zárt. A sírihant csak testet vette el. Téged szívünknek vágya teremtett. Szívünkben van néked szentelve hely. A napheve nem vészel. Hiába a langyeső sem ömlik a tájra. Ha lesz olykor, hogy a népek előtt egy nemzet és haza összeomolt, s nem lesz hon, csak világ, a magyarnak lesz hazája, mert Kossuthja volt. Nyugodj békén, hazánk apostola, nem fog feledni hű néped soha.
A szeretet örök cél és erő. El nem veszti sem a jövő, sem múlt. Ki szeretett úgy, mint te szerettél, akkor is él, ha már a sírba múlt. És ha mégis lenne kor, vagy nemzedék, mely elfeledné a Kossuth nevét, ne éljen akkor igaz hazafi. Vagy hogyha él, tagadja meg hitét, és átkozza meg, bár szíve szakad meg, szentségtörő, hálátlan nemzetét. Még kér a nép. Most adjatok neki. Vagy nem tudjátok, mi szörnyű a nép, ha fölkel és nem kér, de vesz. Ragad. Nem hallottátok Dózsa György hírét? Izzó vastrónon őt elégetétek, de szellemét a tűz nem égeti meg, mert az maga tűz. Úgy vigyázzatok, ismét pusztíthat a láng rajtatok. S a nép hajdan csak eledelt kívánt. Mivel hogy akkor még állat vala, de az állatból végre ember lett, s emberhez illik, hogy legyen joga. Jogot tehát! Ember jogot a népnek, mert jogtalansága legrútabb bélyeg Isten teremtmény, és ki rásüti, Isten kezét el nem kerülheti. S miért vagytok ti kiváltságosok? Miért a jog csupán ti nálatok? Apáitok megszerzik a hazát, de rája a népizzadás csorog. Mit ér csak ekép szólni? Itt a bánya! Kéz is kell még, mely a földet kihánja, míg feltűnik az arany ere. S e kéznek nincs semmi érdeme? S tíkik valljátok olyan gőgösen, milyenk a haza és milyenk a jog? Hazátokkal mit tennétek vajon, ha az ellenség ütne rajtatok? De ezt kérdeznem, engedelmet kérek. Majd elfeledtem győri vitézségtek. Mikor emeltek már emlékszobort a sok hős lábnak, mely ott úgy futott? Jogod tehát az emberiség nagy, szent nevében adjatok jogot, s a hon nevében egyszer s mindmely eldől, ha nem nyer új védoszlopot. Az alkotmány rózsája a tiétek, töviseit a nép közé vetétek, ide a rózsa néhány levelét, s vegyétek vissza a tövis felét. Még kér a nép, most adjatok neki. Vagy nem tudjátok, mi szörnyű a nép, ha fölkel és nem kér, de vesz, ragad, nem hallottátok Dózsa György hírét. Izzó vastrónon őt elégetétek, de szellemét a tűz nem égeti meg, mert az maga tűz. Úgy vigyázzatok, ismét pusztíthat elánk rajtatok. Süve. Igen, nemzeti szírózsa, ajakamon kedves babát csókja. Ne félj, babám, nem megyek világra, nemzetemnek vagyok katonája. Nem kerestek engemet kötéllel, zászló alá magam csaptam én fel. Szülő hazám te szép Magyarország, hogy ne lennék holtig igaz hozzá. Olyan masra lábam se billentem, hogy azt bántsam, aki nem bánt engem, de a szabadságért, ha egy íznyit, talpon állok, mint halálig vívni. Mondják, iszonytató vihar túl, mennydörgés villám odakin, s a felhők, mint sötét árnyak szaladnak a szélszárnyain. Csöndes szobám egyik zugában én egy kis bölcsőt ringatok, szívem májusának verő fénye, viharról én mit sem tudok. Mondják,
Két ellenséges tábor egymással véres harcra kelt, s nem hallani mást a világon, mint csatazajt, fegyverzörejt. Csöndes szobám egyik zugában én egy kis bölcsőt ringatok. Szívem a béke olajága. Csatákról én mit sem tudok. Mondják, gyűlölség, s gonoszság, s bűnök tanyája ez a föld. Hogy szerelem, barátság, álarc, mit az önzés magára ölt. Csöndes szobám egyik zugában én egy kis bölcsőt ringatok. Szívem a szeretet oltára. Gyűlölségről mit sem tudok. Szentélye hely, sarut leoldva lépek csak által küszöbén, s e bölcső mellett, mint tanyáknál szent áhítat találok én. Feledve mindent a világon, még egy kis bölcsőt ringatom, még égi dalként gyermekemnek halk pihegését hallgatom. Ide hívott az élet, itt élt.
túl a vízen. Ezt a völgyet választottam, ezt a napot úgy akartam, ezt a földet választottam. A bizakodási. Gyönyörű ez a lázas igyekezet és lobogás. Gyönyörű ez az önfelett csapongó szárnyalás. Ez a leírhatatlan, ösztönös remény. Tavasz van végre, s a világ újra éled. Egykor a hősök szíve lángra gyúlt. Drága hazám, újjá született néped. Nem lehet bilincs többé. Agyáva múlt. Petőf lelke életre keltett egy álmot, egy elképzelt, büszke, szabad, magyar hazát. A nép szíve egy új temre váltott, és együtt dobogva biztatta önmagát. Mint vad folyó, mely áttöri a gátat, s mely minden rosszat végképp szertetép. Egy büszke nép, melyben rég nincs alázat, úgy dönt, a hazug korból már elég. Minden évszaknak vannak ünnepei, a mai ünnep már a tavaszi. Minden tavasz az új élet ígéretét hozza, a természet újjászületését. Minden ünnepnek vannak hangjai, a mai ünnepé fiatal nők és férfiak hangja. Minden ünnepnek vannak színei, a mai ünnepé a piros, fehér, zöld, a magyar nemzet színei. Megértünk. Fehér szín, ős tisztaságunk. Élet van, rügyező águnk. Szép felhő, amelyen szállunk. Istenes, fogányos álmunk. Szöld szín, ami reménységünk lelkében őrzi ezt népünk, hogyha kell, egyszerre lépünk, és
olyan, mint a tavasz. A forradalom olyan, mint egy hangos kiáltás. Olyan, mint a szélzúgása. Olyan, mint a tengermadajlása. A mi forradalmunk egy nagyon hangos kiáltás volt, ami Bécsig hallatszott. Minden forradalomnak vannak céljai. A mi forradalmunk célja a szabadság. Minden forradalomnak vannak vezetői. A mi forradalmunk élén egy fiatal költő állt, aki versében szólította a nemzetet. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek. S ha százszor tudtak bátrak lenni, százszor bátrak és vihar mertek. Az első emberi bátorság áldassék, a tűz csiholója. Kemény szél fúj, lángra kap a szikra. Vigyázzatok a házaitokra. Hát, ha mire a nap lehanyatlik, tűzben állunk már tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitézség benned, vagy apáink halálából elhalt? Illik-e még oldaldra a kard? Magyar nemzet, ha rád kerül a sor, lészse megint, ami voltál egykor. Oly hatalmas harcos, ki szemével, jobban ölt, mint más a fegyverével. Ha férfi vagy, légy férfi, s ne hitvány gyönge báb, mit kény és kett szerint lök a sors idébb odám. Építs vagy roncs, mint a vihar, s hallgass, ha műved kész, mint a vihar, ha megtevé munkáját, elegész. Ha férfi vagy, légy férfi, legyen elved, hited, és ezt kimond, ha mindjárt véreddel fizeted. Százszorta inkább értedet tagad meg, mint magad. Hadd vesszen el az élet, ha a becsület marad. Ha férfi vagy, légy férfi, erős, bátor, szilárd. Akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem árt. Légy tölgyfa, mint a fergetek kiképes dönteni, de méltóságos derekát meg nem görbíthet. Évek óta csak nem kirekesztőleges olvasmányom, reggeli és esteli imádságom, mindennapi kenyerem, a francia forradalmak története. Minden szavát, minden betűjét szívembe véstem, s ott benn a holt betűk megelevenedtek. Egyszerre lecsapott az ég a földre. A forradalom kitört Olaszországban. Olaszországban tölti gyermekségét, vándorolt fölfelé, egyszerre Párizsban termett, mint férfi. A forradalom lángja becsapott Németországba. Egyre tovább harapózott, végre Bécset is fölgyújtotta. S mi folyvás lelkesedtünk ugyan, de nem mozdultunk eddig. Március 15-én reggel 8:30 tájban egy csoport fiatal lépett ki a Pilvax kávéházból, és indult sietősen, rendezetlen menetben az egyetem felé. Arcukba havas esőt vert a szél. Maroknyi fegyvertelen csapat a Pesten állomásozó 7000 császári katonával és a budai vár ágyúival szemben. Szabadságra vágytak. Nem voltak sokan, de szavukra százak figyeltek. Írásaikat ezren olvasták. Az utókor így nevezte őket. Márciusi ifjak. Egy szóvá és egy érzelemmé olvadt össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Ó, tekintsánk fönséges szabadság! Vessánk egyeltető pillantást, hogy erőnk, mely fogy az örömláztól, szaporodjék szemet sugarától. Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan, s hogyha kell, elvérzenem, mint elvérzettek oly sokan. Testvéreim, egyetemi ifjak, a pillanat, amelyet élünk, komolyabb teendőkre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad, s boldogul. Haladnunk, s boldogulnunk kell nekünk is. Talpra magyar, híja haza, itt az idő most vagy soha, rabok legyünk vagy szabadok, ez a kérdés, választhatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz. Méltó régi nagy híréhez, mint rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A férfiak mellett ott álltak a nők,
akik maguk is forradalmárrá lettek a szeretett férfi révén. Magyar történet múzsája, vésőt soká nyugodott. Vedd föl azt, s örök tábládra vésd föl ezt a nagy napot. Legyen áldás azon, ki a honboldogításában elfáradott. Nőjék ezek töröjék le homloka izzadságát. Legyen áldás a férfin, ki sebeit a honvédelmében nyerte. Nőjék ezek községbe sebeit. Legyen áldva a sír, hová a szabadságbajnokait temetik. Nők kezei ültessenek reál virágokat, nők könnyei legyenek az édes harmata virágokon. Köznapiasság sűjesztő porából. Messze haladtak a fiatal sasok. Merész reptökben megközelítik az ideált. Legyünk ébren, polgártárs ném! A kor rohanó gyorsasággal változtatja át az életet. Elmaradnunk nem szabad, nem lehet. Előre, hazám lányai! Fejlődjünk, szilárduljunk, hadd legyen valósága három szent szó. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Üdvözlés születésed napján, magyar szabadság! Először is én üdvözellek, kimádkoztam, s küzdöttem éretted. Szép vagy te, szebb mi minden országbeli testvérednél, mert te nem fürögtél vérben, mint azok, téged tiszta örömkönnyek mostak. A szabadság olyan, mint a napfény, olyan, mint a szellő. A szabadság olyan, mint egy mosoly, olyan, mint egy simogatás. A szabadság olyan, mint egy csokorvirág. A szabadság azt jelenti, hogy felemelt fejjel járok. Azt jelenti, hogy az emberek szemébe nézek. Azt jelenti, hogy szabadon választhatok barátokat. Azt jelenti, hogy bátran nevethetek és sírhatok. Azt jelenti, hogy szabadon szerethetek és szabadon álmodhatok. Látjátok ezt a háromszínű kakárdát itt a mellemen? Ezt viselje minden ember, ki a szabadság harcosa. Ez legyen mai nap dicső jelvénye. Ez a három szín képviseli a három szent szó. Szabadság, egyenlőség, testvériség. Ezt viselje ma minden ember, kiben magyar vér és szabad szellem lángol. Most majd ágyú dörgi el, imádságodat. Ne késsetek
csapatában. Isten tornyából szálljatok, szegény fölcsorában. Neki is harang dörögni, nyelved így megmarad. Most majd ágyú dörgi el imádságodat. Templom lett az ég bolt, csaták tere benne. A szabadság oltárához ágyút térdepelnek. Templom lett az ég bolt, csaták tere benne. A szabadság oltárához ágyunk térdepelnek. Nem lesz üres a tornyon, ne félj, harang, ne félj. Szívünk ott fent abban, egy még szebb tornyon ért. A szabadság lesz a tornyon, ne félj, harang, ne félj. Add hát kölcsön nyelven, dörgéssel beszélj. Szabadság oltárához ágyukkal imádkozunk. Úgy élünk tovább, ha most mind meghalunk. A szabadság oltárához ágyukkal imádkozunk. Álmodtam az éjjel, puszta lett a világ. S tiltva volt az ünnep is, mikor győzött a szabadság. Győzni fogunk, ha itt már seregben ágyú áll. Az obsítós harang is egyszer tornyába visszaszáll. Elvelejük majd lassan a harcot vérözön. A végen minden ágyunk, a hangján visszajön. Győzni fogunk, ha itt már seregben ágyú áll. Az obsítós harang is ezzel tornyába visszaszáll. Elfelejtjük majd lassan a harcot vérözön. A végen minden ágyunk, a hangján visszajön. A műsor után a szabadságharc hősei előtti tiszteletük jeleként településünk vezetésének, intézményeinek, valamint szervezeteinek képviselői helyezték el koszorúikat és virágaikat a 48-as emlékműnél. Sok szép regény felesküszik a lája,
acélkardot csináltatok magadnak. Ráveretem szívedét a hazámnak. Diófából ki is vágod a nyelvét. Ráválgatom a súlyosnak nyelvét. Diófából ki is vágod a nyelvét. Ráválgatom a súlyosnak nyelvét. Kossuth Lajos, a szüvente, elfogyott a regimentje, ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth Lajos, azt üzente, elfogyott a regimentje, ha elfogyott kettő-három, lesz helyette 13, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth Lajos, azt üzente, elfogyott a regimentje, Kossuth Lajos nem lett volna, katona se lettem volna, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth Lajos író leáll, nem kell néki gyertya a világ, megírja ő a levelet egy ragyogó csillag mellett. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Eszik eső karikára, Kossuth Lajos, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth Lajos azt írta a levélbe, minden derék magyar legyünk el most a regimentbe. Szabadságért harcolni, a csatában meghalni. Háromszínű magyar zászló diadalra juttatni. A taposi strázsamester azt írta a levélbe, hogy 300 új rekruta kell most a regimentbe. Az is olyan kell pedig, ki alóra ráírik. A csatába trombitások kísérik. Az is olyan kell pedig, ki alóra ráírik. A csatába trombitások kísérik. Föl-föl vitézek a csatára, a szent szabadság oltalmára. Édes hazánkért ősi vérünk, mondjuk, hullajtjuk, nagy bátra mi érünk. Föl-föl látjátok lobogómat, indulj utánam robogóhat. Zengörg az ágyú csatog akar, ez lelkesíti csatára a magyar. Híres Komárom be van véve, Klapka György a fővezére. Büszkén kiáll a csatatérre, hajrá huszárok utána menőre.